üdvözöllek. Ebben a pillanatban újra arra hívlak, hogy állj meg egy kicsit. Állj meg egy imádságnyi időre. Az egy pillanati már a csatornán vagy. Egy olyan térben, amelyet a csendre, az elmélkedésre és az Istennel való személyes találkozásra hoztunk létre. Köszönjük, hogy velünk tartasz a karácsonyi 9. második napján. Ha tegnap is velünk voltál, szeretettel köszöntünk újra. Ha pedig ma csatlakozol először, örömmel hívunk erre a lelki útra, amely Jézus születésének ünnepére készít fel bennünket. Ma a karácsonyi 9. második napját éljük. 9 napon keresztül, lépésről lépésre haladunk. Megengedve, hogy Isten munkálkodjon bennünk. És felkészítse szívünket a karácsonyra. Hívunk, hogy kíséri minket minden nap. Térj vissza erre a csatornára. És tedd ezt a 9. szent idővé a mindennapjaidban. Most keress egy csendes helyet. Lélegezz mélyen. Tedd félre a nap gondjait. És engedd, hogy ez az idő csak Istené legyen. A kereszt jele. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ámen. Urunk, Istenünk! A karácsonyi 9. második napján alázatos és bizalommal teli szívvel állunk előtted. Hálát adunk neked Máriáért, mély hitéért és teljes önátadásáért a te akaratodnak. Árazd ránk szent lelkedet, hogy segítsen megérteni a hit titkát, és hogy nyitott, készséges szívvel élhessük meg ezt a 9. Add, hogy minden szó, amelyet hallunk, és minden csend, amelyet megőrzünk, közelebb vigyen bennünket hozzád. Ámen. Ma Mária hitét szemléljük. Mária egyszerű asszony volt. Hétköznapi élettel, álmokkal, tervekkel és reményekkel. És mégis, amikor Isten megszólította őt, hittel válaszolt. Nem értett mindent. Nem ismerte előre az utat, amely rávárt. De bízott. Hite nem volt hangos vagy látványos. Csendes volt. Mély. Álhatatos. Mária igent mondott akkor is, amikor a jövő bizonytalan volt. Igent mondott, amikor az út nem volt világos. Igent mondott, amikor szíve tele volt kérdésekkel. A karácsonyi 9. második napján arra kapunk meghívást, hogy Máriára tekintsünk, és tanuljunk az ő hitéből. Hányszor kételkedünk mi az életben? Hányszor akarunk minden választ megkapni, mielőtt bízunk? Hányszor félünk igent mondani Istennek? Mária arra tanít bennünket, hogy a hit nem azt jelenti, hogy mindent értünk, hanem azt, hogy bízunk. A hit önátadás. A hit teljes ráhagyatkozás Istenre. Urunk, taníts minket úgy hinni, mint Mária. Bízni akkor is, amikor nem értünk mindent. Igent mondani alázatos és készséges szívvel. Legyen ez a karácsonyi 9. hitünk megerősítésének ideje. És segítsen megnyílni arra a tervre, amelyet te készítettél mindannyiunk számára. Mária, Jézus anyja. Ma arra kérünk. Kíséri bennünket ezen az úton. Taníts meg hallgatni Isten hangjára. Bízni ígéreteiben. Hittel élni még a nehézségek közepette is. Járj közben értünk, hogy szívünk felkészült legyen Jézus fogadására karácsonykor. Ámen. Most egyszerűséggel és bizalommal vigyük személyes szándékainkat az Úr elé.
Kérünk téged, Urunk, a hitünkért. Azokért, akik bizonytalanságban élnek. Azokért, akik elvesztették reményüket. Azokért, akiknek meg kell tanulniuk bízni. Hallgass meg minket, Urunk! Ámen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod. Amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma. És bocsáld meg vétkeinket. Miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Ámen. Köszönjük, hogy megtetted ezt a szünetet. Köszönjük, hogy velünk imádkoztál. A Pausa Paralaorésion csatornán. Holnap együtt folytatjuk. A karácsonyi 9. harmadik napjával. Ezen a lelki úton, amely Jézus születéséhez vezet. Isten áldjon meg. Adjon békét. És erősítse meg hitedet. Ámen.